Kedves nézőink, ha van lehetőségetek támogatni az Eszmék könyvek kiadását, Patreonon megtehetitek, illetve a már megjelent könyveinket az itwebáruház.hu oldalon meg tudjátok vásárolni. Köszönjük! Sziasztok! Képzeljétek el, 2021 van. Nem tudom, hogy feltűnt-e. 3 éve videózom, és alig tudtok rólam valamit, legalábbis aki akart, az megtudhatott, ugye a különböző podcastekből, meg szlogokból, ugyanis ott mindig elmondom a saját véleményemet, ott nem veszek fel egy semleges szerepet, ott elmondom mindig azt, amit gondolok. Tehát ugye ezeket nagyon kevesen követitek, nyilván mert hosszúak, meg unalmasak, és hát nem mindenkit érdekel, de hát akkor essünk túl rajta, és akkor összefoglalom, hogy mit gondolok a világról, és bónuszként azt is elmondom, hogy mit gondoltam régen. Szóval kronológiai sorrendben fogok menni, és elmondom, hogy 14 éves koromtól máig miken mentem keresztül, amíg kihatottak az ideológiámra. Jelenleg a nem ideológiámra, ugyanis nem lesz meglepő a végeredmény, hogy mit fogok mondani a végén, de mivel a végeredmény nem lesz meglepő, ezért nem akarom azzal letudni, ami evidens, hanem akkor menjünk végig egy olyan korszakomon is, amit nem is gondoltatok volna valószínűleg, úgyhogy lássuk. Szóval 2009-ben járunk. 14 éves vagyok. Devizahitelválság, gazdasági válság, minden van. Hogyha valakit érdekel ez a téma, és objektíven akar róla hallani valamit, akkor a Dörner Csengének tudom ajánlani a devizahitelválsággal kapcsolatos videóját. Szóval egy nagyon nehéz korszakon mentem akkor keresztül, meg az egész családom, hát majdnem, hogy földön futóval váltunk, ugyanis szüleim is felvették a devizahitelt, és akkor most mondhatnátok azt sokan, akik nem értenek hozzá, hogy de akkor minek vettétek fel a hitelt, minek vettétek fel? Hát azért, mert máshogy nem lehetett lakásod. Ugyanis nem mindenki örököl, hanem valaki csak úgy tud venni, hogy felvesz hitelt. Ezért veszik fel több tízezren a csokot is, mert nem tudnának venni, hanem csak hitelből tudnak építkezni. Akkor viszont még nem volt csok. Akkor csak devizahitel volt az olyan embereknek, legalábbis deviza alapú hitel volt az olyan embereknek, akiknek nem járt a forint hitel, ugyanis nem mindenkinek járt. Most már ez tök általános mindennapi dolog, hogy forint hitelt tudsz felvenni, de akkoriban még nem így volt. Akkoriban más szabályok voltak, és nehéz volt hozzájutni ilyenekhez, hogyha nem voltál közalkalmazott, meg ilyesmi, szóval nehéz volt, és beütött a szar, amikor jött a devizahitel válság, meg a gazdasági válság, és meg volt itt minden, akkor volt ez a H1N1 vírus, meg a faszom tudja, minden rossz volt. És hát emiatt 14 évesen, ahogy ezt láttam, csak amit láttam belőle, az alapján kialakult bennem egy ilyen antikapitalizmus, egy pénzellenesség, gyűlöltem a bankárokat, és ilyesmi. Szóval voltak még különböző gondolataim is ilyen cserekereskedelemről, ha már pénz nincsen, meg kis közösségekben való életmód, szóval így utólag azt mondanám, hogy anarcho-kommunista lehettem 14 évesen, annak ellenére, hogy nem vallottam az anarcho-kommunizmust. Tehát ezt nem úgy kell elképzelni, hogy én tudatosan vallottam, és nem tudom, mindenféle Kropotkintól, meg Bakunyintól, meg hasonlóktól olvastam volna, mert nyilván nem. Tehát, hogy így utólag azt mondanám, hogy az akkori gondolataim alapján valószínűleg abba illettem volna bele. Tehát abba a kategóriába. És ezen kívül, ami még ilyen balos dolognak tekinthető általában, az az, hogy nagyon egyházellenes voltam. Nagyon irracionalizmus ellenes, antimonarchista, meg ilyesmi, szóval, ja. Katolikus iskolába jártam, 14 éves korom körül. 7.-8. katolikus iskolába lettem beiratva, mert semmelyik iskolába nem bírtak elviselni a tanárok, és mindenhonnan elküldtek. Nem kirúgtak, elküldtek, hogy hát jó lenne, hogyha elmennék, mert amúgy idegesítő vagyok. Tény és való, hogy valószínűleg az lehettem, mint is néhány embernek, mint például a Rezervátum csatornának, ugye. Szóval voltak olyan tanárok, akikkel nem jöttem ki jól, egyébként nem voltak sokan, körülbelül a tanárok 10%-ával nem jöttem ki jól, de ez már elég volt ahhoz, hogy engem elküldjenek, mert az a 10%, hogyha nem bír elviselni, akkor menned kell, kész, vége, nincs semmi
más megoldás. És hát az a helyzet, hogy én nem úgy voltam rossz gyerek, hogy mondjuk verekedtem volna, vagy ilyesmi, hanem egyszerűen nem minden órán szerettem odafigyelni. Például a matek az ilyen volt, és azt hiszem az osztályfőnökön pont matek tanár lehetett, ha jól emlékszem, hanem én rajzoltam órán, meg dinókat rajzoltam. Imádtam a dinókat, akkor ment a Jurassic Park, amikor másodikos lehettem, imádtam a dinókat, meg az alieneket is imádtam, Predator, meg minden ilyen hülyes, és ilyeneket rajzoltam, meg verseket írtam, imádtam a verseket, nagyon jó versmondó is voltam, szóval én egy kis művész gyerek voltam, és mindig a kis művészi dolgokkal foglalkoztam, és az ilyen reál tantárgyak rohadtul nem érdekeltek. És hát ez a poroszos oktatási rendszer a hibája annak, hogy emiatt engem kiutáltak a tanárok, mert nem értették meg, hogy én nem vagyok reál beállítottságú ember, engem kurvára nem érdekel a matek. Helyette engem érdekel a művészet, meg a filozófia, meg az ilyesmi, és hát ezt nem értették meg. Mentem a pszichológushoz, hogy hát hülye vagyok, meg minden. A pszichológusok meg csak annyit tudtak megállapítani, hogy nem hülye vagyok, pont, hogy ellenkezőleg nagyon intelligens, csak egyszerűen úgymond figyelemhiányos vagyok, és ezért nem figyelek oda órán. Jelentsen ez bármit is. Úgyhogy tömtek mindenféle gyógyszerrel, meg ilyesmi. Szóval ez a 14 éves korom. Viszont a katolikus iskola az nekem annyira ellenszenves volt, egy-két tanár miatt, akiket nem szerettem, hogy kereszténységet megutáltam 14 éves koromban. Ez azt jelenti, hogy én ilyen Erdélyi Ágoston-féle antiteista voltam. Tehát ez a papok azok pedofilok, meg mit tudom én, és verseket írtam arról, hogy az egyház mennyire rossz, mennyire szar. Ez az ilyen tipikus antiteista, aki amúgy nem ismeri a kereszténységet, de nagyon utálja. Szóval, hogy semmilyen ismeretem nem volt róla, tanultam hittant, meg minden, de nem tudom, szóval nekem nagyon rossz kapcsolataim voltak egyes tanárokkal. A katolikus iskolában volt olyan tanár, aki macsétát fogott a nyakamhoz óra kellős közepén. Tehát gondoljátok el, hogy mennyire nem szerethettem őket ezek után. De ez nem mindegyik tanára igaz, mert nagyon sok olyan tanárom volt, akit nagyon szerettem. És itt mai napig nagyon imádok, mert nagyon sokat köszönhetek nekik, mert nagyon rendesek voltak velem. Szóval ezt nem úgy kell képzelni, hogy magát a katolikus iskolát így gyűlöltem, és még most is azt mondanám, hogy gyűlölöm, nem, de volt egy-két olyan tanár, aki egy elmebeteg volt, és ezt állítom, hogy elmebeteg volt. Pszichopata, nem tudom. Szóval macsétát fogsz a gyerek nyakához mindenki előtt, nem lett belőle semmi. Aztán el sem mondtam a szüleimnek, majd innen megtudják. Szóval, ja, voltak ilyenek, az így közben eszembe jutott, mert fölírtam a listára, hogy el ne felejtsem, hogy a buddhizmus felé egyébként kifejezetten próbáltam közeledni. Szóval engem a buddhizmus nagyon érdekelt. És valamelyik videómban mondtam is, hogy szerintem ez egy ilyen általános dolog, hogy aki ateista, és mondjuk a keresztény egyházzal van baja, azok általában a keleti filozófiákhoz, keleti vallásokhoz szoktak közeledni. Mert még azoknak az embereknek is szüksége van valamilyen vallásra, és most beszélek azokról az ateistákról, akik nem vallásellenesek, csak a kereszténységgel van bajuk, azok el szoktak menni egy ilyen keleti filozófiai irányba szerintem, és velem is ez történt, szóval a saját tapasztalatból is ezt tudom mondani, és akkor érdekelt meg engem a filozófia, amikor a buddhizmus is megérdekelt. Nem sokáig voltam amúgy belebuzulva a buddhizmusba, de mindig azt mondtam, hogyha megkérdezték, hogy milyen vallással tudok egyetérteni, akkor a buddhizmus. Úgyhogy ez voltam 14 éves koromban, aztán 17 éves koromba ugorjunk át, 2011-ben és 2012-ben járunk, szóval 16-17 éves koromban, középiskolai évek, új barátok, új környezet, új tanárok, megint megváltozott minden, és az új barátaimnak a felfogása a világról az teljesen más volt, mint az akkori énemé. És ugye tudjátok, hogy a barátok azok tudnak befolyásolni minket. Szóval, hogyha egy barátunk gondol valamit, akkor előbb-utóbb mi is azt fogjuk gondolni. Attól függ, hogy befolyásolni tud-e minket. De ez egyébként nem akaratos, vagy nem tudatos, hanem ilyen tudatalatti dolog, hogy
hogyha barátunknak valami nagyon tetszik, vagy valamivel nagyon szimpatizál, akkor előbb-utóbb valószínűleg mi is fogunk. És ez minden olyan emberre igaz, akire felnézünk, akit tisztelünk, hogyha a szüleinket tiszteljük nagyon, és minden szent, amit a szüleink mondanak, akkor előbb-utóbb igen, a szüleinknek a világnézetét is fel fogjuk venni. Viszont, hogyha nagyon nem szeretjük a szüleinket, vagy hát nem azt mondom, hogy nem szeretjük, hanem nem vagyunk velük egy hullámhosszon, és a tinédzser korból adódóan mondjuk ilyen nagyon lázadók vagyunk, és a szüleink ellen is lázadunk, akkor meg pont, hogy az ellentétes. A szüleinkkel ellentétes ideológiákat és filozófiákat fogjuk vallani. És ezek a barátaim meg nagyon sokat hatottak rám, és elkezdtem szimpatizálni én is a nacionalizmussal. Képzeljétek el, ezért van az, hogy sokan azt hiszitek, hogy én ilyen jobbos ember vagyok, mert ez onnan ered. Szóval ott én nagyon sok ilyen nacionalista dolgot építettem be a világnézetembe, de ezek a baloldali elemek sem tűntek el. Tehát amiket felsoroltam, ez az antikapitalizmus, meg a bankárok gyűlölete, stb. Ez akkor is megmaradt, csak párosult a nacionalizmussal. És akkor most mondanád, hogy hát akkor nemzeti szocialista voltam, de nem. Szóval akkoriban még így nem állt össze a fejembe, hogy én mi vagyok, csak azt éreztem, hogy például elkezdtem megszeretni a nemzeti dolgokat. Szóval az ilyen a Trianont elkezdtem siratni, irredent a gondolataim voltak, szóval ilyen terület visszafoglalási vágyam, hogy vissza kéne foglalni Szlovákiát, meg Erdélyt, meg ilyesmi. És szerettem a kultúránkat, a nyelvünket, és minden, ami a nemzetünkhez kapcsolódik, az iránt így elkezdtem rajongani, és a különböző ilyen nemzeti népviseletek iránt is rajongtam, és a többi, és a többi. De ez nem jelenti azt, hogy nem tudom, kopaszra borotváltam volna a fejem, és felhúztam volna a Martens bakancsot, meg a Hosentrógert. Tehát ezt nem így kell elképzelni, meg nem tetováltattam a homlokomra kurva nagy horog kereszteket. Szóval én nem voltam ilyen. Még csak egy turulmadaras pólom se volt, meg nagy magyarországos vagy kárpátiás pólom se. Tehát én nem jártam ilyenekbe. Én ugyanúgy öltözködtem, ahogy ma, átlagosan. Semmi extra. Egyszerűen csak divatosan, de semmi extra. Szóval így külsőleg nem lehetett rólam megmondani, hogy én mit vallok. Érted? Szóval én úgy voltam nacionalista, hogy egy ilyen egészséges polgári nacionalizmust vallottam, semmi szélsőség vagy ilyesmi. Persze voltak olyan gondolataim, hogy ezek a románok, meg ezek a szlovákok, de így nagyjából ennyi. Szóval nem akartam kiirtani senkit, meg nem voltam egy tipik soviniszta sem ilyesmi. Különösen hittem a demokráciában, sőt annyira, hogy voltak olyan terveink, hogy majd egyszer politikusok leszünk, majd egyszer csinálunk egy pártot, és akkor majd hatalomra fogunk kerülni, és akkor majd mindenki jólétben fog élni, és a többi. De hát nem illet. Mindenkinek elmúlik ez. Minden fiúnak vannak ilyen álmai, hogy majd miniszterelnök lesz, de higgyétek el, hogy ez nem azt jelenti, hogy ez így is lesz. Ezek csak egy ilyen rövid fellángolások szerintem. Menjünk tovább. Ja, igen. 17 évesen kezdtem el ideológiákkal foglalkozni. Szóval akkor ismerkedtem velük. Ugorjunk 2013-ba, 18 éves voltam ekkor, és itt voltak változások. Szerintem ez az az időszak, amikor tetőzött bennem a nacionalizmus. Tehát akkor volt a legmagasabb szintű a nacionalizmus, és utána így elkezdett csökkenni. De mi volt még 2013-ban, 18 évesen? Hát elkezdték kiadni nekem a sört. Szóval elkezdtem 7,2%-os arguszokat vedelni, száraz kiflikkel, hogy azért legyen is valami a gyomromba, és akkor volt az a korszakom, hogy így barátokkal elmentünk néha iszogatni, ilyen 20 fős csapatokba összegyűltünk, de nem nacionalisták, hanem ilyen inkább liberálisokkal lógtam amúgy, szóval ilyen, tudjátok, ezekkel a tipikus lipsi fiatalokkal, akik füveznek, meg ilyen rasztahajó, meg mit tudom, regit hallgatnak, meg ilyenekkel lógtam nacionalista, jobbikos létemre, mert ugyanis szimpatizáltam a jobbikkal, de ez nem jelentette azt, hogy egyébként ne barátkoznék más nézetű emberekkel, szóval már akkor is bennem volt ez, hogy oké, hogy én vallok valamit, de most ezért gyűlöljek másokat, mert mást vallanak a világra. Egyszerűen leszartam. Tudjátok, úgy voltam vele, hogy oké, ti lipsik vagytok, le van szarva, én nem vagyok lipsi, én jobbikos vagyok, szarok rá, oké. Elfogadtuk egymást, és kurva jókat bulisztunk együtt, és nagyon jó időszak volt. Aztán ebből kialakult az, hogy 19 évesen
2014-ben, amikor voltak a választások, ráadásul egy évben 3 is, a parlamenti, az Európa parlamenti, meg az önkormányzati is, akkor még jobban szimpatizálni kezdtem a Jobbikkal, egyébként a Vona Gábor miatt, mert nem tudom, akkoriban mindenki bele volt buzulva a Vona Gáborba, még én is, de csak olyan heteroszexuális módon, szóval nem úgy, és hát nem tudom, szimpatikus volt akkoriban minden. Tudjátok, így ettem a szavait, hogy a Vona Gábor, nagyon jókat mond ez a Vona Gábor, megkérdőjelezhetetlen, meg ismételhetetlen, a legjobb, az meg. És ezt így totál el is hittem magamnak, naív 19 éves, elmentem, szavaztam a Jobbikra, utána jöttek az önkormányzati választások ősszel, akkor be is léptem a Jobbikba, szóval voltam is a tagja 2 évig, képzeljétek el. Hát nem volt egy túl jó korszak, bár egyébként az egyik legjobb barátom az onnan van, Jobbikból, és vele nagyon jóba vagyok a mai napig. Annyit szoktunk csinálni, hogy össze szoktunk ülni egy-két sör társaságában, és rosszul értékelt horrorfilmeket szoktunk nézni, szóval ilyen trash filmeket szoktunk nézni, és jókat röhögünk rajta, meg utána jókat beszélgetünk, szóval nem szoktunk, nem tudom, kukákat borogatni, meg ilyenek, nem így kell elképzelni. És ő se jobbikos egyébként már. De voltam jobbikos, 2 évig, szórólapozgattam, hazai pályákat dobálgattam a postaládába, a hazai pálya az egy akkori jobbikus újság, nem tudom, hogy még létezik-e, és így nagyjából ennyi a jobbikos pályafutásom. Komolyan, ennyit értem el 2 év alatt, hogy télen, nyáron, hidegben, melegben szórólapokkal szórtuk szét a várost. Hát, csodálatos. Ja, meg hát csináltunk azért olyanokat is, hogy fát vittünk a szegényeknek, majd tűzifát, akkor szemetet szedtünk az erdőkben, hajléktalanoknak osztottunk ételt, tanszereket vittünk a kisiskolásoknak, meg ilyesmi. Szóval az egy sztereotípia, hogy a jobbikosok azok, nem tudom, cigánysorokra jártak molotov koktélokat dobálni, meg ilyesmi. Nem ilyeneket csináltunk, sima átlagos karitatív tevékenységeket folytattunk, mint az összes többi párt. Szóval ez volt az én jobbikos pályafutásom. És ami azt illeti, 2016-ban léptem ki önszántamból a Jobbikból, meguntam. Szóval, hogyha mondjuk elképzeljük, hogy ez a Jobbik, ez meg én, akkor így mentünk egymás mellett, szép sorba, párhuzamosan, és egyszer csak elkezdtem menni, melyik vagyok én, ez mindegy, elkezdtem menni erre. A Jobbik meg elkezdett menni erre. És úgy kell elképzelni, mint egy ilyen szétnyíló ollót. Elmentünk egymás mellett. Én elkezdtem mérsékelődni, más irányokba elmenni, meg a Jobbik is, és akkor így már nem volt semmi keresnivalóm, ott is léptem, kész. Aztán még egy darabig, 1 évig érdeklődtem a politika iránt, így követtem a politikát, de már így nem volt pártom, ugye. Nem szimpatizáltam egyik párttal se. 2018-ban, 23 évesen jöttem rá arra, hogy én nem szeretem a pártokráciát. Szóval, hogy én így nem csak az, hogy kiábrándultam magából a Jobbikból, mert már nem tudtam vele azonosulni, hanem nem éreztem azt, hogy bármelyik párttal is valaha tudnék ezentúl. Mert úgy éreztem, hogy a pártok szétzilálják az országot, hogy atomizálják a nemzetet, hogy nem jó másra egy párt, csak arra, hogy utáljuk egymást. Tehát, hogy az egyik az fideszes, a másik meg MSZP-s, vagy a tököm tudja, akkor gyűlölni kell. Mert ő más, mint mi. És ha én mondjuk fideszes vagyok, a másik mondjuk jobbikos, vagy nem tudom, momentumos, akkor gyűlölni kell, mert ők a szemét lipsik, akik ártani akarnak ennek az országnak. És ugyanez vice versa. Én ezt láttam, hogy a pártokrácia ezt okozza, azt, hogy utáljuk egymást. Hát nézzetek fel Facebookra. Az volt az egyik ok, amiért megutáltam. Hogy felnézek Facebookra, és mit látok? Az, hogy az emberek kommentekben ölik egymást. Ilyen véres szájjal, fröcsögve. Ölik egymást verbálisan. Hát mi ez? És tudjátok miért? Azért, mert a másik ember másra szavaz. Ez az oka. Nem az, hogy megölte mondjuk valamelyik rokonát, vagy ilyesmi. Nem. Csak annyi a baja, hogy másik pártra szavaz, és ezért meg akarja ölni, bazd meg. Normális. És ezért ábrándultam ki a pártokráciából. És emiatt a demokráciából is. Mert én azt láttam,
hogy az emberek szavaznak. De mi alapján? Sokan úgy mennek el szavazni, hogy fingjuk nincsen, hogy mi a faszomra szavaznak. Nincs. A másik pedig, hogy nem tartottam igazságosnak azt, hogy mondjuk egy 3 diplomás embernek a szavazata, aki mondjuk 40 éve kutató, feltaláló, akármi, mondjuk ugyanannyi szavazata van, mint egy 6 általánost végzett Józsi bácsinak, aki minden nap a kocsmába vedel, alkoholista, mindenféle problémái vannak, és hazamegy, és otthon meg az asszonyt veri, érted? Tehát, hogy ugyanannyit ér egyet. Miért? Nem értettem soha. Valahogy igazságtalannak éreztem, és ezért a demokrácia ellenesség mondható ki nálam. Helyette 2019-ben, 24 évesen megfogalmazódott bennem, hogy én ha már nem vagyok demokrácia párti, akkor mi lehetek, és hát az jött ki, hogy technokrata. Hogy én azt tartom valamire, hogyha az embernek szakértelme van, ért ahhoz, amit csinál, régóta űzi, letett valamit az asztalra, érdemleges az ő tevékenysége, és lehessen már ez alapján szavazni valakire. Szóval, hogyha valaki valamit csinált, és van mögötte egy szakmai teljesítmény, akkor legyen már az a mérvadó, és nem az, hogy mondjuk ott van mögötte egy pártlogó. Na és ezért akartam a technokráciát keverni a pártokrácia mentességgel, hogy valahogy úgy képzeltem el, hogy egy szavazólapon emberek arcai vannak. Emberek vannak rajta, és nem pedig pártlogók, és mondjuk támogatnám a szakszervezeteket sokkal erősebben, és a szakszervezetek működnének egyfajta pártként, szóval szakmai tömbök lennének, és nem pedig ideológiai alapon rendeződnének az emberek. Tehát, hogy ezt én így nem tartom kedvezőnek hosszú távon, meg aztán főleg nem így is azok az állapotok, amiket látunk, hogy a társadalomban tényleg egymást ölik az emberek azért, mert mást gondolnak a világról. Ezt talán azzal lehetne megszüntetni, hogy egy ilyen szakmai alapú valami lenne. És akkor mondhatnátok azt, hogy de hát akkor az fog menni, hogy a gépészmérnök gyűlölni fogja a vegyészt, mert ő vegyész. De szerintem nem. Szerintem ez nem így lenne. Nem lennének pártok, nem lennének pártvezetők sem, akik megmondanák, hogy az országgyűlésben mire szavaz, melyik gombot nyom meg, az igent vagy a nemet. Érted? Szóval, hogyha mindenki független egyén lenne a parlamentbe, mindenki önállóan végig tudná gondolni, mire akar szavazni, és nem mondaná meg neki felülről valaki, vagy hátulról, hogy nem sugná oda valaki, hogy te szavazz már arra, hogy igen, mert a főnök azt mondta, akkor nem lenne az, hogy mindig ugyanaz az eredmény, hanem dönthetnének az emberek, hogy hogyan szavaznak. Szóval, ja, én ezt vallom ma. Ez az én álláspontom ma. És akkor nézzük, hogy így kiegészítsem kicsit a világnézetem, tehát hogy kiegészítsem magamat még különböző dolgokkal, azt kell látnunk, hogy hogyan szavaztatok, és akkor az alapján tudok válaszolni dolgokra. Tehát lássuk. A legkevesebb szavazatot a kommunizmus, anarchizmus, szocializmus kapta 4%. Na most azok alapján, amiket elmondtam, ugye ez már is elég kevés, ugye? Mert szerintem azok közül, amikre lehetett szavazni, ezekhez álltam valaha a legközelebb. És hát úgy látszik, hogy nem igazán ismertek engem. Ebből ezt tudom leszűrni. Valaki írta, hogy anarcho-kommunista macska smiley, vagy macska emoji. Hát igen, ez a 14 éves énem, ebbe nagyon jól beletrafáltál. Másik, a demokrácia ellenességből következik, hogy vagy monarchista, vagy anarchista vagy. Hát anarchista nem vagyok, mivel támogatom a hierarchiát, szóval én inkább ilyen hierarchia párti vagyok. Monarchista szintén soha nem voltam. Hát, nem tudom, nem voltam soha királypárti, meg ilyen monarchista. Mindig köztársaságpárti voltam egyébként. De gondoltam, hogy a demokrácia ellenességből ez fog jönni, hogy ha demokrácia ellenes vagyok, akkor majd biztos azt fogják mondani, hogy vagy anarchista vagyok, vagy valamilyen autoriter konzervatív, vagy fasiszta, vagy ilyesmi. De nem így van. Egyébként érdekességképpen meg szeretném említeni, hogy van egy politikai teszt, amit majd be fogok linkelni a leírásba, amit mindig kitöltöttem,
sokszor, nagyon sokszor, 3 éven keresztül, és mindig ugyanazt adta ki. Azt adta ki, hogy államszocialista vagyok. Tudjátok, hogy mi ezzel a baj? Az, hogy az államszocializmus nem ideológia, hanem egy gazdasági rendszer. Akkor a következőt nézzük, 6%-otok azt mondta, hogy fasiszta, nacionalista, ultranacionalista. Nézzük a kommenteket. Nem zörög a haraszt, nyilván fasiszta. Hát, jó. Következő. Szerintem te mérsékelt, konzervatív, nacionalista lehetsz. Egy biztos, ha radikális lennél, nem készítenél a neked nem tetsző ideológiákról ennyire érzelemmentes, racionális, ismeretterjesztő videót. Köszönöm szépen, hogy ezt gondolod. A második mondattal egyetértek, viszont a nacionalistát ugye eltaláltad, a konzervatívot nem találtad el. Nacionalista ma nem vagyok, de ugye voltam az, és ezért mondom, hogy eltaláltad. Én úgy mondanám ezt a nacionalista dolgot magamról manapság, hogy valaha a nacionalizmus nálam tűz volt. Most már inkább parázs. Ez annyit jelent, hogy bennem van, tisztelem, szeretem a hazámat, nem mennék el innen, mindig itt laknék, de nem vagyok már ez a mit tudom én, foglaljuk vissza Erdélyt, meg a faszom, tudja, nem vagyok már ilyen, szóval ez így teljesen megszűnt. Szerintem valamiféle harmadik utasnak gondolhatod magad. Szerintem szélsőjobb. Nem a videók alapján, hanem egy mondat alapján következtettem erre, de lehet tévesen. Na. Ugye szélsőjobb, hát nem tudom, hogy valaha voltam-e szélsőjobb oldali. Ha az, hogy jobbikos voltam 2014-ben, és irredentista voltam, és tényleg nagyon erősen nacionalista, akár mondhatjuk szélsőjobb oldalinak is. De nem tudom, én sosem vallottam magam annak, szóval én nem mondtam soha magamra azt, hogy szélsőjobb oldali vagyok. De nem tudom, lehet, hogy bele lehetne skatujázni abba. Franc tudja. Nem tudom, melyik mondatom alapján következtettél erre. Sejtem, hogy a demokrácia ellenes, pártokrácia ellenes mondatom alapján gondolsz erre, ugye, amit az ellenzéki előválasztásos videóban mondtam, és ugye direkt nem mondtam, hogy mit szeretnék helyette, hogy egy kicsit provokáljalak titeket, ez úgy látom sikerült. Menjünk tovább. A libertárius 12%-ot kapott, ami baromi sok, abból kiindulva, hogy én rohadtul nem érzem magamat libertáriusnak, sem liberálisnak, bár nagyon sok liberális gondolattal egyetértek, ilyen például a sajtószabadság, az, hogy nincs cenzúra, a jogok, a jogrendszer, az alkotmány, a szólásszabadság, ilyesmi. Szóval ezekkel egyet tudok érteni. Ettől még nem leszek liberális, szerintem. Remélem, libertárius vagy. Hát nem talált. Hát az tényleg nem vagyok, szóval az már annyira szabad elvű, annyira nagyon szabad elvű, hogy azzal már nem tudok azonosulni, az már nekem nagyon túlságosan is. Én meg inkább ilyen hierarchia meg rendpárti vagyok. Mindenképp egy látens, liberális, független bőrbe bújva. Az a legkönnyebben felvállalható álláspont. Mit értesz az alatt, hogy legkönnyebben felvállalható? Azt gondolod, hogy én most nem akarom felvállalni a saját nézeteimet, hanem majd direkt mondok valami kamut, hogy legkönnyebben felvállalható legyen? Nem vagyok liberális, ugye? A látás liberális, meggondolom, ebből a bölcsész kinézetemből adódik, független bőrbe bújva. Mi az, hogy bőrbe bújva? Ez alapján azt gondolom, hogy te azt gondolod, hogy ez csak egy ilyen álca, hogy független vagyok. A függetlenség az nem egyenlő azzal, hogy mondjuk nem értek egyet az ideológiákkal, vagy nem vallok ideológiát, vagy ilyesmi. A függetlenség annyit jelent, hogy nem támogat hátulról semmilyen párt, semmilyen cég, érted? Nincs is szponzoráció a csatornámon, én nem vállalok el ilyeneket. Én a magam ura vagyok,
nekem nem pofázhat be senkit, ugye senki, ugye az élet utamon is ez kísér végig, hogy mindig a saját fejem után megyek. Nekem nem tud fölülről valaki parancsolgatni, hogy ezt mondjam, meg azt mondjam. És ez a függetlenség, hogy nem tudnak engem befolyásolni különböző érdekkörök. Ja, na menjünk tovább. 32%-otok azt mondta, hogy konzervatív, monarchista vagy tradicionalista lehetek. Szerintem te mérsékelt konzervatív nacionalista lehetsz. Egy biztos, ha radikális lennél, nem készítenél. Ja igen, ezek már voltak, ez a 2 komment volt, azért raktam ide, mert ide is illik. Eléggé úgy érződik, hogy mérsékelt konzervatív vagy, főleg a rasszizmusról szóló podcastből kiindulva, ha feltételezzük, hogy ez nem egy szerep. A podcastben sem veszek fel szerepet, meg a szlogokban sem vettem fel szerepet. Ez az allergia kikészít, ilyenkor allergia, beszarok. Szóval nem vettem fel szerepet. Nem veszek fel soha szerepet. Az sem egy szerep, hogy objektíven beszélek, az nem szerep. Az egy muszáj dolog. Ugyanis, hogyha ismeretterjesztő videókat akarsz csinálni, akkor nem lehet ismeretterjesztő az, amiben benne van a véleményed, hiszen az már nem ismeretterjesztés, hanem vélemény videó. Ugye, hogyha ismeretterjesztéssel akarsz foglalkozni mondjuk egy YouTube csatornán, akkor elengedhetetlen az, hogy értékítélettől mentesen beszélj. Egyértelműen jobbos, de nem liberalista, hanem nacionalista vagy. És valamiért érződik is ez rajtad. Szocialista vagyok, és a liberalizmussal próbálod egybemosni. 2. Szociális érzéked van, de fals infóid is. Szerintem egy mérsékelt fasiszta konzi közti vagy. Liberalizmus egyébként jobbos nézet. Na most, a liberalizmus az valóban félig igaz, jobbos nézet, ugyanis gazdasági értelemben, mivel kapitalista, valóban jobboldali, de a liberalizmus kulturális ideológiai értelemben nem. Kulturális ideológiai értelemben baloldali a liberalizmus, bár manapság a jelenkorban vannak jobboldali, tehát kulturális értelemben jobboldali liberálisok is, de ők azért lehetnek jobboldaliak, mert nem annyira liberálisok. Ilyenek a nemzeti liberálisok, ilyenek a konzervatív liberálisok, például. Szóval ők annyira már nem kötődnek a kulturális baloldalhoz, mint amennyire a klasszikus liberalizmus kötődött. De hogyha, kedves Gábor, tudsz nekem olyan könyvet mondani, amiben azt mondják, hogy a liberalizmus kulturális baloldali helyett kulturális jobboldali volt mindig is, akkor kapsz egy ilyet. De tényleg kapsz, szóval elküldöm neked, ingyen elpostázom neked, kapsz egy ilyen könyvet. Ha tudsz nekem egy olyan könyvet, vagy bármilyen írást ajánlani, amiben azt mondják, hogy a liberalizmus az jobboldali, kulturálisan, nem gazdaságilag, kulturálisan. Vagy hogyha azt mondod, hogy szocialista vagyok, és a liberalizmussal próbálod egybemosni, a szocializmust én, a liberalizmussal egybemosni én. Hogyha, kedves nézők, akik most nem Gábor, hogyha megtaláljátok azt a videómat, amiben összemosom a liberalizmust a szocializmussal, akkor ti is kaptok egy ilyet. Ti is kaptok egy ilyet, ha már van, akkor kapsz még egyet. Aki először leírja, hogy melyik videóban mondom, vagy mosom össze a kettőt, és timestampeli, akkor az kap egy ilyet. Csak írjon egy e-mailt nekem, hogyha megtalálta, vagy nem tudom. Ez halálkomoly, most nem viccelek. Na, én mérsékelt, konzervatívnak gondolnálak, de nehéz behatárolni. Nem talált? Nem vagyok konzervatív, egyszerűen sosem voltam konzervatív. Amikor lehettem is volna konzervatív a nacionalista koromban, akkor is puhának tartottam a konzervativizmust, szóval nem elég keménynek tartottam, úgyhogy nemzeti konzervatív például sosem voltam. Csak simán nacionalista. Egyértelműen jobber vagy, de objektíven tudod leplezni, és tudsz semleges nézőpontot kialakítani. Hogy lehet valamit objektíven leplezni? Gondolom azt akartad mondani, hogy az objektivitásommal leplezem a jobb oldaliságomat, de nem leplezek semmit. Nem vagyok egyébként jobb oldali. Majd mindjárt kitérek erre.
Hát szerintem konzervatív, de most egy kicsit örülök, mert én meg monarchista vagyok, és legalább akkor ugyanarra a szavazatra esik a véleményük, ha így mondják. És értetted? Nem értettem. Bocs, lehet csak fáradt vagyok. A monarchizmus az nem ideológia, hanem egy törekvés. Ugye az anarchizmus ideológia, de a monarchizmusra sosem építettek fel ideológiát. A monarchizmus az valójában a tradicionalista konzervativizmus szokott lenni, általában. Nekem tényleg csak a hierarchia és a rendpártiság az, ami szimpatikus a konzervativizmusból, de egyébként mással én nem feltétlenül értek egyet. És akkor nézzük az utolsót, 45%-otok arra szavazott, hogy egyik ideológia iránt sem vagyok elkötelezett, és ezt nagyon jó volt látni, mert ez azt jelenti, hogy a 45%-otok jól ismer engem, ugyanis tényleg így van. Hát 26 éves vagyok, és 26 éves koromra ide jutottunk, vagy ide jutottam, hogy nem tudok mondani egy ideológiát, amivel így mindenben egyet értenék vele. Mindenben. És azt tudnám mondani, hogy ez az én ideológiám, ezt nekem találták ki. Nincs ilyen. És azért nincsen, mert kurva sokat olvastam ideológiákról. Nagyon sokat. Tehát ezt látjátok. És emiatt, mivel szinte mindegyiket ismerem, nem tudom azt mondani rájuk, hogy ez jó, ez meg rossz. Nem tudom ezt mondani. Mert szerintem mindegyikben van valami jó. És mindegyikben van valami rossz. És ez szubjektív, hogy mi a jó és mi a rossz. Kurvára szubjektív az ideológiákkal kapcsolatban. Nem tudok nektek olyan jó vagy pozitív dolgokat kiemelni, amit ti is annak tartanátok. Mindannyian. Nincs ilyen. Ezért nem is próbálkozom olyannal, hogy a különböző ideológiákból kiszedem a jó dolgokat, összegyúrom, csinálok egy tökéletes ideológiát, mert nem lehet. Ezért nem lesz olyan, hogy robinizmus, meg ezért nem lesz soha olyan ideológia, amit én csinálok, vagy én alkottam, mert mi értelme van? El tudnám mondani, hogy melyik ideológiában mi az, amivel egyetértek. El tudnám mondani. Majd talán lesz egyszer egy ilyen videó. De így egy adott ideológiát nem tudok vallani. Nem tudom azt mondani, hogy ténylegesen én elvek mentén politizálnék, ha politizálnék. Inkább apolitikus lehetek szerintem most már. És ugye az a centrumba illik bele. Hát nem tudom. Az biztos, hogy nem vagyok sem jobber, sem baller. Harmadik utas meg végképp nem. Úgyhogy csak a centrum lehetek. De nem mondom magam centristának, szóval nem szoktam azt mondani, hogy centrista vagyok. Hogyha kérdezik, akkor se. De szerintem abba illek bele a legjobban. Hogyha így most végig kellene gondolnom. És ahogy látom itt a kommentekben, az egyik sem résznél itt írjátok a technokráciát, hogy szerintetek azt vallom, szerintetek centrista vagyok, mert hogy elismerem mindegyik oldal értékeit. Egyébként ez egy nagyon jó gondolat, valóban elismerem minden oldal értékeit, és nem mondom azt semmelyik ideológiára, hogy na, az egy szar. Viszont egy centrista általában nem szokta. A centristák általában a mérsékelt ideológiákat szokták elfogadni, a szélsőséges ideológiákat, tehát a szélső bal, szélső jobb, inkább így mondom, ideológiákat nem nagyon szokták elfogadni a centristák se. Hát, hogyha én centrista vagyok, és én elfogadom, akkor én egy kivételes ember vagyok, de biztos sok centrista van még, aki ugyanígy gondolkodik. Robin, gárgyák ezek. Gárgya, sose hallottam még ezt a szót. Mit jelent amúgy az, hogy buták? Pont az a jó abban, amit csinálsz, hogy konkrétan sem erre sem hajlasz, vagy akár a többiek sem, mármint a csapat többi tagja, gondolom. Megbeszélni, megvitatni, bemutatni, meg csak dolgokat kimondva lehet. Még akkor is, ha az emberi okokból ez, vagy az az ideológia valakinek személyesen jobban ül. Addig minden fain, amíg a ló el nem szalad. Én tök szeretem, amit csinálsz, ahogyan csináljátok. Köszi és hajrá. Én is köszönöm. Mivel minden ideológiáról semleges stílusban beszélsz, mindegyikben megemlíted a pozitívumokat és a negatívumokat, így szerintem te ezektől a politikai oldalakról távolra helyezed magad. Egyetértek, szerintem is ilyen vagyok.
Valószínűleg Robin apolitikus vagy valami nagyon semleges centrista, ez is elég közel áll hozzám, igen. Szerintem egy értelmes, gondolkodó ember, vagy leginkább olyan, aki már nem pártokba vagy szűkre szabott, konkrét ideológiákba buzul bele. Mondanám, hogy harmadik utas, mert egységet szeretnél és közös értelmes gondolkodást az emberek között, de nem szeretném, hogy mások azt higgyék, ezzel a fasizmusra gondolok. Ez egy nagyon sok lájkot kapott gondolat. Egyébként a centristák is törekszenek az egységre, szerintem. Mármint inkább úgy mondanám, hogy a centristák nem törekszenek a politikai megosztottságra, csak úgy, mint a harmadik utasok. De ez mondható valamiféle egységnek, nem? Hogy ne legyen polarizálódás, ne legyen atomizálódás a társadalomban, az mondható végül is valamiféle egységre való törekvésre, nem? Amúgy a centristák általában azt szokták gondolni, hogy a jobb és baloldaliságnak semmi értelme nincsen. Na most a harmadik utasság például ilyet nem mond. Ők azt mondják, hogy nem az a baj, hogy nincsen értelme a jobb és baloldalnak, mert miért ne lenne? Csak az a baj, hogy ez létezik. De az nem azt jelenti, hogy amúgy nincsen értelme, mert vannak emberek, akiket be lehet rendszerezni jobb és baloldal természetesen. Szóval van értelme ennek a kategorizálásnak, csak hogy az a baj, hogy létezik ez a dolog. Ugye a felvilágosodásban annak a végén jött létre. De 45% eltalálta amúgy nagyjából, miket gondolok. Szerintem ők azok, akik minden podcastet meghallgattak, meg ilyesmi. Úgyhogy... ja... Szerintem ennyi. Szerintem mindent elmondtam, úgyhogy elég sok mindent elmondtam most magamról. Nem gondolom azt sokatokkal ellentétben, hogy ez egy rossz dolog, hogy ezeket elmondtam, mert szerintem nem árt ez a csatornának, hogyha ezeket elmondom. Ez csak én vagyok. A csapat többi része az természetesen mást gondol a világról. Szóval ez csak rólam szól, ugye 7-en vagyunk az Ideológiák Tárháza csapatba, és mindenki mást vall. Ez csak én vagyok, nem az Ideológiák Tárháza. Nem az Ideológiák Tárháza a centrista, meg nem az Ideológiák Tárháza volt anarcho-kommunista, meg nacionalista, nem én. Hogyha szidni kell engem, akkor tényleg engem, és ne az Ideológiák Tárházát szidjátok. De remélem, hogy ez nem azt eredményezi, hogy most mindenki elküld a halálfaszára, hanem inkább azt szeretném elérni, hogy beszélgessünk erről. Mi lenne, hogyha mondjuk ti is leírnátok azt, hogy ti mit vallatok, és hogy fiatal korotokban, amikor elkezdtetek ezzel foglalkozni, akkor mit vallottatok, és hogy most mit vallotok. Szóval, hogy történt-e valami változás, vagy az is érdekelne engem, hogyha nem volt változás, hanem mindig ugyanazt vallottátok. Tudom én, 20 éve ugyanazt vallott, gyerekkorod óta, vagy fiatal, tinédzserkorod óta. Engem az is érdekel, és kíváncsi vagyok, hogy mi az az ideológia, amit vallasz. Ennyi. Úgyhogy köszönöm a figyelmet, hamarosan jelentkezem egy arianizmus videóval, amit nem én csináltam, mármint a hangomat sem én adtam hozzá, hanem Beszterczei Márk társam csinálta az egész videót, ő narrálta, remélem tetszeni fog nektek. Sziasztok! Ha tetszenek a videóink és van rá lehetőséged, támogass minket Patreonon, és cserébe 1-2 nappal előbb megnézheted az új videóinkat, vagy ingyen letöltheted kiadványainkat. Ha pedig elérjük a 100 rendszeres támogatót, kiadjuk az ideológiákról szóló könyvköteteinket, amelyeket ingyen megigényelhettek tőlünk. Részletek a videó leírásában. Köszönjük a figyelmet, sziasztok!